Szevasztok! Ez itt a Subbeast, én Tivadar vagyok, ez a videó pedig a Rotosound basszushúrokról fog szólni. A régi videóink közt már találkozhattatok basszushúr-teszttel, de most végre eljött az idő, hogy a Rotosound húrokat is jól kivesézzük. Hála és köszönet a tesztpéldányokért Nánás és Anyinak és a Rotosound Hungary-nek. Egy kis Rotosound történelem. A céget az 1950-es évek végén James Howe alapította, az áttörés pedig az 1966-os év hozta meg, amikor is John Entwistle-lel, a The Who legendás basszusgitárosával egy forradalmi új basszusgitár húron kezdtek el dolgozni, ami nem más lett, mint a swing bass. Ez a húr a basszusgitár hangzást egy teljesen új dimenzióba vitte el. A Rotosound húrokhoz olyan legendák köthetők, mint Roger Waters, John Entwistle, Geddy Lee, Steve Harris, Billy Sheehan, Mark King, John Taylor, Chris Squire, és ezt a sort még nagyon-nagyon sokáig sorolhatnám, de akkor ez egy baromi hosszú videó lenne, úgyhogy már csak egy nevet szeretnék mondani, ami a basszusgitáros társadalom atombombája, Jaco Pastorius. A cég a mai napig családi vállalkozásként üzemel, hiszen a cég vezetője James Howe fia, Jason Howe. A történelmi résszel végeztünk, most már lássuk a húrokat. Az első tesztalanyunk a Rotobass, amit én úgy jellemeznék, hogy a Rotosound mindenes húrja. Ez egy acélmagra épített nikkel húr, aminek nincsenek igazából kiemelkedő tulajdonságai, szép kerek hangja van, és ezért minden stílusba ajánlani tudom. És az ára is nagyon kedvező. A Solo Bass egy igazán érdekes húrkészlet. 1977-ben James Howe nagy újítása volt a Pressure Wound technológia, aminek a lényege, hogy a már kész acélhúrt tovább alakítják, igazából összébb nyomják, ami által a húr feszesebb lesz, sűrűbb és könnyebben játszható. Kevésbé tapad, mint a standard acélhúrok, és a feszessége miatt sokkal könnyebb rajta gyorsan játszani. A közepei nem annyira harsányak, mint a swing bassnek, ezáltal maga a gyártó is úgy nyilatkozik erről a húrról, hogy ez az igazi stúdió basszusgitár húrszett. Fun fact, hogy külsőre is elég extrém ez a húr, leginkább a Zack Snyder féle Justice League-ben látható Steppenwolfhoz tudnánk hasonlítani. És most következik a már többször emlegetett swing bass húr, annak is az acélváltozata, ami a Rotosound leghíresebb húrszettje. Nagyon nyers, nagyon harapós, éneklő magasak, átutó közepek, ezek jellemzik ezt a húrkészletet. A jó acélhúrnak szerintem két ismertető jele van. Szürkés szín és ráspolyos érdes tapintás. Na a swing bass mind a kettőt tökéletesen hozza. Alapjáraton rock vagy keményebb műfajokhoz szokták ajánlani, most leleplezem magam, én ezt használom már évek óta, és nincs olyan műfaj, ahol ne állta volna meg a helyét. Ha szereted az ütős, középdús hangzást, ez a te húrod. A swing bass nem csak acél, hanem nikkel változatban is elérhető, ami hasonlóan az acél tesójához szintén egy nagyon ütős húr, viszont nem annyira harsány, inkább kerekebbnek mondanám a hangzását. Akinek túl vad az acél swing, az mindenféleképpen tegyen egy próbát a nikkel változattal. A tesztben szereplő utolsó húrt nem hiába hagytam a videó végére. Az Ultramag a Rotosound legújabb fejlesztése. Az 52-es ötvözet által ennek a húrnak sokkal nagyobb a mágnesessége, ezáltal nagyobb a hangkitartása, nagyobb a jele, és sokkal tovább is bírja. Több hétig használtam ezt a szettet, és azt kell, hogy mondjam, hogy igaz, amit mondanak. Nagyon jól bírja a strapát, nagyon feszes, és igazából a magasai is csak nagyon minimálisan mentek el a több hét használat után is. Én 40-100-as szettet használok, ugye ami kicsit vékonyabb, mint a 45-105-ös standard set, és néha napján ledroppolom az E-húromat D-re, ami ennél a méretnél már problémás szokott lenni, egy kicsit lötyög a húr, na ennél a húrszettnél abszolút nem. Nagyon feszes, megmarad ugyanaz a pregnáns hangzás,
úgyhogy aki arra vágyik, hogy véknyaphúrt használjon, de tudjon drop-days-ni, annak ez lehet a tökéletes húr. Ezt a húrszettet igazából mindenkinek tudom ajánlani. Talán a legjobb all-around húr, amit valaha próbáltam. Az acélfanoknak kicsit szokni kell, mert hiába ez egy nikkel acél ötvözetű húr, azért tapintásra egyértelműen nikkel húrnak érződik. Szerintem már eleget beszéltem, úgyhogy eljött az ideje annak, hogy megnézzétek a tesztvideót, és eldöntsétek, hogy mi lesz az a rotoszánt húr, amit következőnek ki fogtok próbálni. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és reméljük, hogy sok hasznos infót fogsz még itt nálunk találni. Sziasztok!